Megbugyozva van. Csövesek a pályán. Keresik a folytatást. Hun is van a szintén. Na. Kapják a gyepet. Ja, nagyba füveznek. Hát az ennyit tud, már alig bír járni. Ja, füveznek. Ez majd küldás. Rá sok csöves. Új otthonukat keresik a lelátón. Megértő család keres magának otthont. Lehet. Arra mennek, hát itt van egy kis pál ez. Mindjárt köszöntik a népet. Majd a Kecskemét. Ámen. KTL. A felordít. Na, azokat megálltak. Na, irány.